Indul a mandula. Hát akkor szeretettel köszöntünk mindenkit itt Balatonszepezden a Bakterházban. Nagyon örülünk, hogy eljöttetek ilyen sokan. Köszönjük szépen a helyszínt Mártinak és a Bakterháznak. Reméljük, még sok ilyet fogunk csinálni, úgyhogy majd mondjátok ti is neki, hogy ez mennyire jó, és szeretnétek még folytatást, hogy sok ilyen legyen. Két szuper meghívott vendégünk van ma. Én Benyovszky Szűz Zsombor vagyok, úgyhogy sziasztok. Két szuper meghívott vendégünk van a mai napra, két nagy ágyú. Egyetlen egy probléma van velük, hogy nem szeretnek beszélni, nagyon csöndesek, tehát úgy kell belőlük kiszedni mindent, tehát kicsit szégyenlősek, de majd igyekszünk őket motiválni. Dr. Kézdi Andrea numerológus, és még nagyon sok titulusa van, majd esetleg ő mesél róla, de most szorítkozzunk erre, és dr. Griga Zsuzsanna, karmaasztrológus, aki a doktori titulusát egyébként nem használja, majd elmondja. Számisztikailag borzasztó. Majd elmondja, hogy miért nem jó az neki. Úgyhogy két nagyon szuper és nagyon nagy tudású ember van itt, úgyhogy nagy megtiszteltetés, hogy eljöttek Szepezre. Úgyhogy csapjunk is bele. Annyit szeretnék mondani, ha bárkinek van kérdése, ötlettel nyugodtan mondja és jelezze most, jó? Mert hogy nem most, hanem folyamatában. Bármikor eszetekbe jut, jelentkezzetek, tehát legyen interaktív. Jó. Először is egy rövid bemutatkozást szeretnék kérni. Kezdjük Andreával. Mesélj magadról, hogy találkoztál a numerológiával. Egyébként milyen életterületet jártál be? Hogy kerültél te ezzel? Nagyon röviden. A lényegre szorítkozzunk, igen. Nagyon röviden, a doktora nevem előtt az jogi doktorátus, úgyhogy operációt nem vállalok, ezt most mondom, és ha valaki rosszul van, ne hozzám forduljon. És ügyvédként dolgoztam 35 évig, és hát közben nagyon érdekeltek a titkok, és elkezdtem, hát 90-es évek vége felé mindenki elkezdett ugye ezotériával foglalkozni, és akkor láttam egy híradóba, valakinek volt egy kiállítása, úgy hívták, hogy Kazallár Emil, aki taróképeket festett, és hát gondoltam, hogy ez aztán végképp marhaság, ez a tarókártya, hát ennél nagyobb humbug nincs a világon, de megnéztem a képeket, és nagyon tetszett, és Kazallár Emil tanítványa lettem, és hát szeretem azt mondani, hogy tarószakértő vagyok. 2 könyvem már jelent meg a taróról, az egyik a titkokönyve taró, a másik pedig pont a Kazallár kártya, a tarókártyavetés a Kazallár kártya szimbólumaival. És most van nyomda készen lassan a numerológiában a Végzett, Karma, Sors és Szabad Akarat című numerológia könyv, és hát készül még több is. 25 éve tanítok. 2000-ben kezdtem el az ezoterikus vállalkozást, és akkor volt egy kis angol problémám, és kaptam egy telefonszámot Griga Zsuzsannához, hogy hívjam fel, mert ő tud segíteni, mert angol tanár, majd ezt elmondod. És akkor telefonon keresztül barátkoztunk össze, és gyakorlatilag nagyon-nagyon hosszú ideje dolgozunk együtt, külön, meg hát a barátságunk az 25 évre tekint vissza éppen, úgyhogy most átadom a szót neki. Griga Zsuzsanna vagyok, karmaasztrológus. Rögtön megkérdezhetitek, hogy mi fánterem ez a karmaasztrológia. Tulajdonképpen annyiban különbözik a karmaasztrológia a hagyományostól. Először is kezdjük azzal, hogy asztrológia mindig volt. Ezt talán nem kell hangsúlyoznom, tehát az a tény, hogy nem volt valóságshow, meg nem volt tévéműsor, meg nem volt világítás például, az ember és természet közötti harmónia sokkal közelebb volt egymáshoz, és sokkal nagyobb mértékben támaszkodtunk a csillagoknak az üzeneteire, tehát ember felnézett az égre, és onnan próbálta levonni, hogy mi lesz vele. És aztán az elmúlt 1500 évben, 1003, kicsit több, mindegy, csak az maradott ott fent az ezoterikus tanítások közül, amelyek beeveztek valamennyire a római katolikus egyház usszája alá, és elfogadták az egyháznak a tanait. És mit tanít az egyház? Hogy egyszer élünk, hogy az a föld egy síralomvölgy, hogy itt szenvedni kell, és ha szenvedünk, akkor lehet, hogy bejutunk a purgatóriumba, ott még 1-2 ezer évig égünk, és akkor esetleg üdvözülünk is. Éppen ezért a hagyományos asztrológia nagyon-nagyon fekete-fehér igen-nem kérdések, vagy válaszokat ad a kérdésekre, tehát meglátjuk a születési képletet, ez vagy te, ez a sorsod, ezt kell megcsinálnod, ha nem csinálod meg, akkor büntetést kapsz. És ehhez képest a karmaasztrológia pedig azt mondja, hogy van szabad akarat, vannak szabad lehetőségeid, igen, innen ide kéne eljutnod, de hogy hogyan, milyen eszközökkel, milyen módon, mennyi idő alatt, az rád van bízva.
Tehát sokkal nagyobb szabad akarat van a karmasztrológiában elrejtve, mint a hagyományos asztrológiában. Ez az egyik, hogy én hogy lettem karmasztrológus, arra is egy mondat. Kerestem egy könyvet egy könyvesboltban, és a polc, ahol az egy pszichológiai részleg volt, és egyszer csak egy könyv, Isten bizony, kiugrott a polcról, először a fejemre esett konkrétan, és utána így leesett a lábam elé, és így mutatta magát, hogy vegyél már föl, légy szíves. És ez Judy Hall, a mesterem, The Karmic Journey, tehát a karmikus utazás című könyve volt, amit én így felkaptam, ez egy pici vékony kis könyv volt, vettem egy kávét magamnak, leültem, és kb. 2 óra alatt kiolvastam ezt a könyvet, és azt mondtam, hogy ettől a nőtől akarok én tanulni, és hát körülbelül így lettem. De tehát mindig érdekelt az asztrológia, ezt azért fontos tudni, csak nekem a hagyományos képlet az ilyen üres volt, nem mondott semmit. Se a tág fényszögek nem igazán vonzottak, se egy csomó, tehát nem mondott igazából túl sokat, és aztán a karmasztrológia nyitotta ki azt a területet, azt a minőséget, amivel én sokkal többet láttam, mint egy átlagos képletből. Tehát így, nagyon röviden ennyi. Szépen. Andrea, a numerológiáról mondanál pár szót, hogy mégis mi ez a numerológia? Ezek esetleg valamilyen kódok lehetnek? Hogyan kell ehhez hozzáállni? Mi az, hogy számmisztika, mi az, hogy numerológia? Egy pár gondolatot, ha mondanál. Igen, hát a számok azok szimbólumok. Tehát azt kell tudni, hogy minden szám valamilyen módon szimbólum, és ugye mindannyian megismerkedünk a számokkal, de hol? Az iskolába, ahol belénk verik a szorzótáblát, meg aztán Bödöcsnél hallottam, hogy a Csonkagúla területét hogyan számoljuk ki, hát azóta is Csonkagúla területét számoljuk egyfolytában, meg integrálunk, hát nagyon. Tehát ha valami távol áll tőlem, az a matematika volt. Szokták mondani, hogy úgy ültem a matek órán, hogy a negró cukor világított a számba, tehát annyira sötét volt, és hát nagyon-nagyon nehezen jutottam el odáig, hogy megbarátkozzak a számokkal. Mindig azt mondom, hogy ha az iskolába úgy kezdenék el tanítani a számok művészetét, mondjuk így, hogy a számok mienségét és tulajdonságait tanítanák, akkor mindenki imádná, persze akkor mindenki kezébe venni a saját sorsát, és onnantól kezdve nyilván rendkívül sok okos, ügyes és saját sorsát kézbe vevő ember lenne. Úgyhogy a numerológia az tulajdonképpen ugye a számok titkos tudománya. Okkult tudomány az azt jelenti, hogy titkos, az, hogy okkult, az a titkos, és ezotérikus, az ezotéria az azt a belső kört jelenti, tehát hogy kevesek számára volt elérhető. És én úgy gondolom, hogy még ma sincs igazán a helyén. Azt a hasonlatot szoktam egyébként az asztrológiára és a numerológiára használni, hogy az asztrológia az egy művészet, és jobban elfogadott volt. A numerológia önmagában mindig titkosabb volt. Az asztrológia, azt meg azért ugye a királyok is csináltattak horoszkópot, azt jobban űzték, de az asztrológia és a numerológiai viszonyát azt én mindig azzal szoktam jellemezni, hogy az asztrológia olyan a képlet, ugye ha csinálunk egy horoszkópot, mint egy festmény, odaül az ember és rácsodálkozik és megfejti, hogy mit jelent. A numerológia meg olyan, mint egy fotó, tehát mintha egy fényképet csinálnánk, amit azért lehet egy kicsit retusálni, de elég pontosan és nagyon egyszerűen tükrözi a valóságot. Tehát, hogyha megismerjük a számok tulajdonságait, bocsánat, rosszul mondtam, a számjegyek tulajdonságait, mert összesen 9 számjegyünk van, meg van a 0, amelyik inkább szimbólum, mint számjegy, és hogyha ezt megismerjük, akkor nagyon sokat megtudunk magunkról, meg a világról. És bocsánat, említetted, hogy okkult tudomány, meg Igen. ezotérikus, tehát egy zárt kör ismerheti meg. Ennek mi lehet az oka szerintetek, hogy ez a ma így 2025-ben ez még mindig egy olyan dolognak tűnik, amit nem mindenki ismer, vagy nem jó, hogyha mindenki megismer, hogy mi lehet mögött, hogy ez egy ilyen okkult és olyan dolog, amit akik itt vannak, ők mindannyian nyitottak erre a dologra, többé-kevésbé, de hogy nem olyan dolog, amit ugye a világ számára úgy nagyon tanítanak és nagyon mutogatják. Ha ismert lenne mindenki számára, akkor mindenkinek lenne egy eszköze önmaga megfejtéséhez, és sokkal könnyebb lenne az élete. Na most gondolj bele, hogy ez semmilyen hatalomnak nem kedvez, így van. Tehát sokkal egyszerűbb azt mondani, hogy ez nincs, meg ez hülyesség, meg ez baromság, és akkor nincs.
De akit meg érdekli, aznak meg megnyílik, és annak meg van. És szerintetek ebben hinni kell? Tehát ez egy olyan dolog, ami akkor működik, hogyha te hiszel benne és elfogadod, vagy ez egy olyan dolog, mint a gravitáció, hogy vagy hiszünk benne, vagy nem. De Próbálj meg nem. Mindenképpen működik, tehát a csillagok azok úgy helyezkednek el, ugye, ahogy, és a számok pedig ennek a letükrözései. Tehát tulajdonképpen a számok és a számok viszonya ugyanazt tükrözi, mint amit az égen látunk, csak más formában. Tehát mi nagyon sokszor, ezt hadd meséljem el, nagyon sokszor csináltunk elemzést, nagyon sok fenn van a YouTube-on, főleg régen, közösen, és soha nem beszéltük meg, hogy tehát valakit kielemeztünk, híres embereket, Steve Jobs-tól kezdve, nem tudom még ki mindenkit, és az volt az érdekesség, hogy soha nem beszéltük meg, és mind a két különböző eszközzel mindig ugyanaz az eredmény jött ki. Ugye, kicsit másképp látjuk, ez olyan dolog, mintha én rád nézek, én közelebb ülök hozzád, mint a Zsuzsa, egy picit mást látok, vagy inkább azt mondom, hogy mi innen mást látunk, mint a közönség, aki teljesen más szemszögből néz téged, de téged lát, csak egy kicsit másképp, úgyhogy talán ez a kettő között a nagy különbség. De akkor a két terület abszolút támogatja egymást. Tehát olyan, amíg nem nagyon találkoztatok, hogy ellentétes dolgokat láttatok. Olyat, hogy kiegészít, olyat, hogy magyaráz, igen. Én nem csinálok olvasatot, számmisztika és kronobiológiai pszichogenetika elemzés nélkül. Ez mit jelent, amit most mondtál az előtt? Igen, Zsuzsa, beszéljen csúnyán, tehát a figyelmet, hogy felveszik. Igen. Most akkor magyarázd meg, hogy mi az, azért két szó. Nagyon egyszerű, a születéskor kapott fizikai, érzelmi és szellemi energetikai mennyiség és minőség, ami annak a napnak a rezgése, amit egyébként az egregorból csatornázol. Tehát amikor megszületünk, akkor a pillanatban rád vetít egyfajta energetikát. A bioritmusról biztos hallottál? Persze, hogy ti is hallottatok a bioritmusról? Az a 80-as években volt elég fontos tudomány, és akkor például a vonatvezetőknek is a bioritmusát figyelembe vették, hogy most akkor 2 útvonalon, vagy csak egy útvonalon menjen el aznap, vagy a pilótáké, és ez ugyanaz gyakorlatilag, azzal a különbség, hogy nem a fázis állapotot mutatja meg, hanem azt, hogy aznap mi volt. És baromira működik egyébként. Az egregorról majd beszélgessünk, mert az is egy érdekes téma. Szerintem csapjunk bele egy kicsit, mondjunk egy kis konkrétumot az itt lévőknek. Ugye van ez a csodálatos 20-25-ös évünk, és jön egy még csodálatosabb 20-26. Esetleg numerológiailag, meg így asztrológiailag egy pár gondolatot az idei évről, amit láttok, vagy láttatok, és hogy a jövő évre nem mit jósoltok, de hogy miket mesélnétek. Nem kell megijeszteni az itt lévőket, mert csak pozitív dolgokat mondjatok, tehát olyan, amiből mindenki tanulhat. Hadd mondjam el, hogy mind a kettőnknek fent van a YouTube-on, meg lehet nézni részletesen, sőt én személyekre is lebontva, tehát kinek milyen személyes éve van, fenn van a YouTube-on az előrejelzésünk, mert minden évben megcsináljuk mind a ketten. Egymástól függetlenül, egymás után adjuk elő, és ugyanaz jön ki természetesen. Hát ez a numerológiailag nagyon egyszerű, 9-es év. Jó, tehát ott tartottunk, hogy 20-25-ről. Érdekel valakit, hogy mi van 20-25-ben, és mi lesz jövőre, vagy nem annyira érdekel most? Váltsunk témát? Ne váltsunk. Nagyon gyorsan, 9-es év lezáró év. Tehát azért mondom, hogy aki tényleg érdekel, és a sajátja, hogy neki mit hoz, az a YouTube-on meg tudja nézni az előrejelzést. De a lényeg az, hogy összességében a nagyon nagy változást előkészítő év. És hát akkor 2026 az egy egyes év lesz, ugye összeadjuk a számjegyeket, tehát úgy adjuk össze, hogy 2 meg 0, meg 2 meg 5 vagy 6, ugye attól függ, hogy melyik évre vagyunk kíváncsi, és akkor azt egy számjegyre egyszerűsítjük, és akkor hát azért mondom, hogy ez egy lezáró év, elég érdekes, mondja az asztrológus, hogy mit lát. Bocsánat, a lezáró év az könnyű, vagy nehéz szerinted? Az nagyon nehéz, az a legnehezebb év, ha a személyes életünkben is nehéz, és az azt jelenti, hogy mindenkinek, akinek egyébként nagyon jó éve lenne, annak is egy picit megnehezíti a külső közeg. Tehát ugye ez a bizonyos, hogyha összeadjuk az év számjegyeit, és kijön egy szám, az mindenkire ható univerzális energia. Átadom az asztrológus. 2025
a változásnak az éve, azt hiszem talán pont ezt is adtam, ugyanis szinte az összes nagybolygó az jegyet vált. Most azt kell tudnotok, hogy a nagybolygók attól nagybolygók, hogy valami lassan keringenek. A Plutó például 250 évenként kerüli meg a napot. Tehát ki lehet számolni, nagyjából 20-22 évig van egy jegyben. Tehát amikor a Plutó jegyet vált, az mindig egy ilyen nagyon ütős, nagyon nagy váltás. Utoljára 250 évvel ezelőtt volt a vízöntőben, és akkor mi volt? Amerikai forradalom, ipari forradalom, francia forradalom. Tetszett volna nektek egy ilyen időszak? Nagyon nem. Most egy ilyen időszak van. Tehát ez az egyik, hogy a Plutó mindig a legnagyobb külső-belső transformációt hozza, és egyszerűen átalakít bennünket, megdögleszt. Ha nem alakulsz, tehát a pupos gyerek a prés alatt. Nem akarsz alakulni, de akkor most szétnyomunk, és akkor majd halból felállsz, akkor tök jó. De ezen kívül minden más is. Ugye a Jupiterre olyan nagyon nem kell foglalkozni, az évente jegyet vált, tehát ez megszokott, de az Uránusz átlépett a bikából az ikregbe, a Sedna nevezetű Kentaur típusú égítés, hogy mi ez, az pont most raktam ki erről egy videót, nézzétek meg, hogy mi ez a Kentaur. Az 12.500 éves keringési idővel rendelkezik, számolhattok, ugye? Az most átment szintén az ikregbe. Tehát egy nagyon érdekes együttállás is ott van, és ezen kívül pedig a Neptunusz, ami meg 165 éves keringési idővel rendelkezik, az pedig a saját jegyéből, a halakból átment a Kosba. És úgy ment át a Kosba, ráadásul, hogy együtt ment át a Szaturnusszal. A Szaturnusz ugye a karma ura, a küszöbőre, az utolsó látható bolygó. Szaturnusz-Neptunusz együttárs az a 40-45 évenként van, és ezt hívjuk építészfényszögnek az asztrológiában. Hát nagyon egyszerű, hogy miért? Ugye az álmok, Neptunusz lehozatal a földi síkra, Szaturnusz. Tehát az együttárs az mindig hoz valami ilyesmit, hogy álom megvalósul. Most ez az együttárs a Kosban következett be, és a Kos azon kívül, hogy a legelső jegy, meg a vagyok, létezem, cselekszem energia mintája, a háborúnak a jegye. Na most hát adja össze mindenki, hogy akkor mi az, amit az emberiség most éppen meg akar valósítani, égő vággyal, mert ez történik. Ami nagyon érdekes a 2026-os évhez képest, hogy ezek a nagybolygóváltások, ezek ilyen kis kirándulások. Tehát körülbelül úgy, mint amikor lejöttök Balatonra, mondjuk úgy május táján, ugye már nagyon szépen süt a nap, lemegyünk a stégre, és mit csinálunk? Bedugjuk a lábacskánkat a vízbe. Megvan? Teszteljük, hogy milyen a víz. Én kihúzom, tehát tuti. Tehát nekem 28 fok alatt nem komfortos, tehát én rögtön ki is megyek, de van, aki 22 fokos vízben már boldogan lupickol. Ezt csinálják a nagybolygók. Tesztelik azt az energiamintát, ahol ők nem voltak hosszú ideig. Ugye gondoljatok bele, a Plutó 250 évig nem volt ott. Milyen is ez a pocsolya? Hogy nézzük meg? Tehát körülbelül így kell elképzelni, megszemélyesítve. És ez a mostani év, tehát a 2025-ös év még egy kicsit ilyen, hogy megkóstolom, aztán visszamenekülök az előző jegybe, például a Neptunusz a saját jegyébe menekül vissza a halakba, ott nyilvánvalóan komfortosabbnak érzi magát, mint a Kosban. Azért van egy hihetetlen ideológiai katyvasz. Csak mondanám nektek, hogy 165 évvel ezelőtt a Neptunusz, amikor a halakban járt, akkor írták a kommunista kiáltványt. 265 évvel ezelőtt pedig a szálemi boszorkányterv volt. Tehát, hogy mindig van valami iszonyatos ideológiai ködösítés. Hát is nézd meg az elmúlt 20 vagy 12 évet, nézd meg, hogy mi volt a világban. Na, nem is ez a lényeg, hanem a következő év lesz az, amikor a nagy váltás megtörténik. Tehát korszakváltás van, világrendszerváltás van, és ami most a világban van, ha körülnézel, hogy egy világrendetlenség van igazából. Ezt a fogalmat egyébként Schmidt Máriától loptam, akit nagyon kedvelek és nagyon jó történésznek tartok, és ő aztán meg is jelentetett egy ilyen könyvet, hogy világrendetlenség. És gyakorlatilag erről van szó, hogy ennek a világrendetlenségnek kéne most elmúlnia azáltal, hogy egy korszakváltás jön. De hogy tényleg megtörténik-e, és hogy hogyan, és hogy ez a saját szinteden hogyan, hát ez egy érdekes kérdés lesz. Az én videómban nem találtok egyéni elemzéseket, mert az asztrológia jóval komplikáltabb, tehát ott az tényleg magáról az évről szól, és nyilvánvalóan a jövő évet azt még nem csináltuk meg, úgyhogy majd meglátjuk. Ezt majd meg kell nézni a YouTube-on, meg a TikTokon, meg az Instán, meg mindenhol. És Andrea, hogy a 2026-ról te is mondanál pár gondolatot? Hogy a mostani 9-es? Hát egyes év jön, és az egyes az új ciklus elindulása, tehát, és nem mindegy, hogy hogyan indul, mert aztán 9 évig végül is az lesz a meghatározó, de azt hiszem mindenki érzi azt, hogy most nagyon nagy változások vannak, és reméljük, hogy ez jól indul, ez az új ciklus. És
megéljük. Mondjuk optimistán, igen. Egyébként valaki érzi itt, hogy nehezebbnek tűnik ez a 20-25-ös év? Én fölteszem a kezem. Olgi is? Csak a fele. Akkor sok az erős ember közöttünk, akkor nagyon jók vagytok. Jó. Egy olyan kérdésem még hadd legyen, hogy az emberek, akik általában mennek hozzátok, gondolom nem azok mennek hozzátok, akik semmilyen problémájuk nincs, és tökéletes az életük, hanem valamilyen területre kíváncsiak, vagy valamilyen elakadásban vannak, hogy önismereti témakörben, hogy érzitek, hogy a numerológia, meg így a karmaasztrológia miben tud segíteni, ha valaki hozzátok fordul? Azt szoktam mondani a tanítványaimnak, van itt egy közül, 2, bocsánat, hogy ti boldog embert nem fogtok látni. Hozzátok boldog ember nem fog menni, mert a boldog ember az nem megy el egy karmasztrológushoz. Nyilván akkor megy el, hogyha kilátástalan élethelyzetben van. De én nem adok jó tanácsot. Tehát mindig elmondom, hogy én nem tanácsadó vagyok. Én Isten, ugyanígy mentünk. Az egérkamionnak kivonyítva hátul mindig volt, de jó, igen, boldog fiatalkor. Szóval én nem tanácsot adok, én feltárok. És aztán mindenki azt kezd vele, amit akar, és hozzám részproblémákkal sem lehet sajnos jönni. Tehát ez a mikor jön a nagy ő, vagy mikor leszel milliárdos, vagy csilliárdos, azzal nem lehet hozzám jönni. Egész egyszerűen azért, mert nekem az egészet kell látni, és azt tudom prezentálni az illetőnek, és aztán ő azt kezd vele, amit akar. De ez ilyen egyszerű. Bocsánat. Szóval a numerológia egy picit más. Én sem akarom megmondani, hogy ki mit csináljon, de meg tudom mondani. Illetve tud választani. Tehát nem azt mondom meg, nekem az elemzés, tehát tényleg akkor jön el egy ember, ha én úgy hívom, illetve nem én hívtam így, hanem Hanvas Béla, hogy karmatorlódás van. Karmatorlódás az azt jelenti, hogy most nem tudom, merre menjek, mi legyen az utam, mit csináljak. Erre nagyon jó a tarókártya, tehát a numerológia eszközével ugyanúgy tudunk elemzést csinálni, vagy hát hasonlóan, mint az asztrológiával. Viszont én kiegészítésnek, de szerintem te is használod azért a tarókártyát. A tarókártya ugyanis válaszol a konkrét kérdésekre, konkrét választ ad. Nem én adok tanácsot, hanem a kártya a tanácsot, és a kártyában vannak olyan trükkök, ami megmutathatja, tehát hogyha valaki azt mondja, hogy most csak mondok egy példát, 2 állásajánlatom van, melyiket válasszam. És akkor a kártya, és most elmondhatok erre egy kis történetet is, ha lehet, hogy mutatja meg a kártya, hogy melyik úton mi történik vele. Azért mondtam, hogy ebbe a pillanatban jutott eszembe, hogy igen, ez a válaszút kirakás, Zsombor tudja. Igen, a következő történt. Az egyik fiam az állást keresett, és mondta, hogy hát 3 állás ajánlata van, és aztán be akart engem csapni, és azt mondta, hogy jaj, de van egy 4. is, nézzem meg, hogy melyiket kapja meg. Az egyiknél kijött, hogy nagyon jó lenne, de nem kapja meg, mert az nem fogja megkapni. A másiknál kijött, hogy hát az elején nagyon jó lesz, de tulajdonképpen nem lesz jó a későbbiekben. Tehát nem lesz jó a későbbiekben az állás, aztán a harmadiknál már nem emlékszem, mi jött ki, és a 4. is valami olyan jött ki, mint a másodiknál. És mondom, hát figyelj oda, akkor ezekből te döntöd el, tehát nem dönt helyetted a kártya, nem döntök helyetted, én se adok tanácsot, és utána bevallotta, hogy a 4. berakott tehát út, az ugyanaz volt, mint a második, és igen, szemétkedett velem, és arra volt kíváncsi, hogy vajon át tudja verni a kártyát, tehát nem tudta, úgyhogy igen. Azt kell tudni, hogy bármennyire lebecsülik a tarókártyát, és hadd mondjak erről 2 szót, bár nem ez a téma, a tarókártya pakli az egy könyv. Méghozzá én úgy azt a címet adtam az első könyvnek, hogy Titkok könyve taró, a titkok könyve, minden benne van, minden, amit a világról tudni kell, a világ keletkezésétől a jövőig, és minden egyes tarók, most a Nagy Árkánum tarókártya például leírja azt az évet, amiben éppen vagyunk. Ez kiderül, te is használod, mind a ketten használjuk a tarókártyát, és egy csoda. Csak olyan vulgárisnak gondolják, hogy hát ugye jön a jósnő, de minden filmben meg lehet nézni, holott a tarókártya nem jóslásra való dolog, hanem minden benne van, ami kell az élethez, meg azon túl is. Sőt, most már előző életeket tudunk nézni kártyával,
kapcsolatokat tudunk nézni, és hát akkor lehet dönteni. Tehát soha nem dönt helyettünk, de nagyon segít. Tehát én az elemzésnél, a numerológia ad egy általános elemzést, de ott is van egy életciklus, és ez nagyon fontos, hogy ugye 9 évente változik a sorsunk. Tehát, hogyha azt akarod most tudni, hogy az idei évet hogyan alakul, vagy a jövő évet hogyan alakul, akkor semmi más dolgod nincs, most egyszerű numerológia oktatás, nézd meg, hogy mi volt veled 9 éve, meg 18 éve. Aki idősebb, az használhatja, aki fiatal, az Föltette a kezét, hogy nehéz az idei év, az számoljon már vissza, hogy mi volt 18 éve. Érdekes dolog jön ki. Vagy lehet, hogy 19. Jó, hát igen, mert holcsobópont visszatér, és ezt az asztrológus tudja elmondani. 18 év, de néha 18 és fél, igen. Térés. A tarókártya egyébként, ahogy Nádas Nándit azért idézzük meg, mert az igazi tarológusunk, ugye, aki tényleg mással nem is foglalkozik, csak taróval, ő szokta azt mondani, hogy a kártya, a tarókártya, az egy nyomdaipari termék. Nem több, nem kevesebb. Persze egy csoda, meg persze a titkok könyve, de önmagában egy nyomdaipari termék, meg kell tudnod fejteni. És amit csinál, az végtelenül egyszerű, a segítségével ki tudod hackelni azt, hogy mi van a tudatalattidban. Na most, ha semmi nincs arról a témáról a tudatalattidban, akkor a kártya sem fog semmi más mutatni. Nem értünk egyet. Nem a tudatalattiból hozza elő az információt, hanem a energiainformációs mezőből, az egregor. Ott van a tudatalattidban is. De hát a jövőt azért azt onnan szedi le. De... Bocsánat, itt tényleg az a jó, hogy vannak itt szakmai eltérő álláspontok, hogy lehet ütköztetni, mert nagyon mindenben, sok mindenben vitatkozunk, és tök jó egyébként, és soha. Hát meg az viszi előre a világot. Egyébként meg így van. Tehát. Ütköztetjük az álláspontokat. Igen. Azt kell tudni, este 7 óra magasságában nagyon jó. Attól függ, hogy mennyi aperos pizzát fogyasztottunk aznap. Tegnap este már nagyon jól tudtuk ütköztetni az álláspontokat, mikor Zsombor hívott minket. Na, a lényeg az, hogy van egy úgynevezett kvantummező, most már mindenki hallott a kvantumfizikáról, és tulajdonképpen ebből a mezőből lehet hozni az információkat. Maga a numerológia is lehozza a számok szimbolikáján keresztül, és a tarókártya pedig egyszerűen lejön. Nincs más dolgunk, mint megtanuljuk elolvasni a kártyát, az 1-2 év alatt bejön, az még mindig jobb, mint az asztrológia, amit csak 25 éve tanulok. De azért a nagy arkántumokat mennyire lehet megtanulni? Hát az ő unokája, aki igen. A fő tanítványa. Igen, tehát azért sok mindent meg lehet tanulni rövid idő alatt is, és mindenki tudná használni saját magának is. Főleg, ha megveszi ezt a könyvemet, amiben benne van részletes. Kinek van esetleg tarókártyája otthon? Jó van. Kis mágus. De jó. Tessék megvenni a tarókártyavetés, a kazalánykártya szimbólumaival. A kazalánykártya szimbólummal szólni, nagyon részletesen leírtam, hogy mikor mit jelent, milyen helyzetben, és nagyon érdekes kirakások vannak. De ez a reklám helye volt. Jó, említettük róla, hogy ugye nem kell hinni benne, ez akkor is van. Jó, kijön valami, akár taróban, akár numerológiában, akár karmasztrológiában. Mi a teendő, hogyha én azt mondom, hogy jó, ez jött ki, de nekem van szabad akaratról. Mit gondoltok például a szabad akaratról, annak a fényében, hogy itt mindenféle üzenetek jönnek a kártyáról, a numerológiából, a csillagokból. De Zsuzsa szerint van szabad akarat. Akkor elmondanám nektek. Annak idején a káros papok 6000 évvel ezelőtt azért kezdték el vizsgálni az eget, hogy meg tudják fejteni, hogy odafönt mi van, ami aztán ide leképeződik. És utána, hogy lehet ezt megúszni? Ez kulcskérdés volt. Értitek? Tehát az egész csillagtudomány azon alapult, hogy jó, ott fönn valami. Oké, ez ezt szokta okozni. Jó. És mi mit tenni? És ez a lényeg, hogy bizonyos paramétereken belül lesz szabad választásunk. Én ezt azonosítom a szabad akarattal. Nem mellesleg van szabad akarat fényszög is egyébként, van ilyen. Most lesz Tibor vagy együttállás, mindig azt jelenti, hogy az átlagosnál nagyobb a szabad akaratod, aztán néha hasonlóan. De akkor is van. Hát értitek, hogy ez így érthető volt. Tehát a szabad akarat az, és mondok egy példát,
hogyha valaki valamire szeretne balettáncos lenni. Én 20 évig balettőztem, tehát... Ezt majd be fogja mutatni. Igen, mutatni a végén, persze. És hogyha mondjuk nem egészen ilyen az alkatom, hanem mondjuk vastag csontú vagyok, vagy stb. Akkor nyilvánvalóan nem vettek volna fel a balettintézetbe. De hastáncos nő lehettem volna. Értitek? Tehát, hogyha át tudod feleltetni, megtalálod azt a megfeleltetést, azt a másik minőséget, ami azon belül neked hasonló örömöt tud okozni, vagy hasonló jelleggel bír, hogy már is működhet a szabad akaratodat, és nem döglesz bele, hogy nem tudom. Tehát én így értem a szabad akaratot. Én nagyon érdekes dolgot fogok mondani a numerológiáról, mert a szabad akarat, most megint ez lesz a könyvemben is, hogy mi azt jelent numerológiában a szabad akarat, és erre nagyon sokan nem gondolnak, a legfontosabb a nevünk. Tehát a legfontosabb az embernek két fő kód, ugye kódot kérdezted, hogy vannak-e kódok, az is az elsőnek a cím, hogy életünk hogyai, tehát hogy megkapjuk születésünkkor a kódokat, és kapunk egy születési nevet, amit szinte azonnal megváltoztatunk, ha valaki két keresztnevet kap, és csak az egyiket használja, már egy névváltozáson esett. Ha elkezdik becézni, akkor már abban a csoportban, ha valakinek van egy beceneve, akkor ott meghatározza a csoportban való szerepét. Nagyon jó példa az, hogy mennyire fontos a nevünk, hogy amikor férfiaknak mondom, elvesznek egy nőt, akit imádnak, aki megváltoztatja a nevét, mert mondjuk felveszi a férje nevét, és házi sárkány lesz belőle. Azért, mert a névváltozás az megváltoztatja az életcélunkat, megváltoztatja az egész az úgynevezett földi túrunkat, mert a két legfontosabb dolog van, az a név, amit használunk, a születésünk az a név, amit éppen használunk, és ezt tükrözi a szabad akaratot. Van még a szabad akaratnak a numerológiában az, amit úgy hívok én, hogy energiagonok, meg energiagorik, vagyis hogy holnapom, ez az asztrológiában is nagyon jelentős változást hoz, tehát ha valaki kiköltözik Magyarországról Amerikába, akkor már ugye oda csinálod a horoszkópot, és akkor egy részét, de a lényeg az, hogy ez is a szabad akaratot tükrözi, de az is, hogy milyen szám alatt lakom, hogy milyen a kocsim, amit szintén szabadon, én legalábbis megválasztom a gépkocsim rendszámát, igen, mindenki hívogat, hogy most veszek kocsit, mi legyen a rendszám, mert még a kocsinak is van egyénisége, meg rezgése, mert ugye minden rezgésből áll, és tulajdonképpen mindezek, amikről mi beszélünk, meg az összes ilyen ezoterikus tudomány, a rezgések tudománya. De ha az ikrekről beszélek a nyelveknél, hogy szokták mondani, hogy numerológiailag az ikrek egy napon születnek. Főleg most, hogy sokan császárral gyakorlatilag pár perccel éréssel. Az asztrológia még ezt is tudja figyelni, a numerológia nem, mert ott nem dolgozunk óra-perccel. Viszont az ikerpár teljesen más karakter lehet. Mitől lesz teljesen más karakter? Attól, hogy más a nevű. Ez egy nagyon érdekes dolog, ebben nem szoktak vele gondolni, meg nem is gondolnak rá, hogy milyen változást hoz, ha a nevű megváltozik. Ezt megkérdeztem, hogy hány hölgynek van itt létoldattal ellátott neve? Fölvettem a kedves férje nevét. A létoldatot Ja, nem. Van? Egy kettő van. Már megnézzük akkor. Igen. Hosszú távon. Ajánlom a közelben lakó nyelveinbózust. Megvan a régi, de hozzájön energetikailag az új név, és a névszám megváltozik. Tehát a teljes névszám teljesen más lesz. Úgyhogy érdemes ezen elgondolkodni. Akik ezt tudják, sokszor változtatják a nevüket. Andrea is egy párszor változtattam. Érdemes megnézni, igen, hogy most milyen számra ezek ki. Én ezért nem vagyok doktor, egy bölcsészdoktor. Tehát mielőtt akarnátok, hogy operáljanak benneteket, bölcsészdoktor vagyok, és nem tudok jogi tanácsokat sem adni. Tehát bölcsészkart végeztem, és
abszolút kiszámoltam, hogy mi lehetne a DR-rel, és ott úgy egy 9-es név lenne, így meg egy 21-es 3-as, bocsánat. Én meg azért használom a doktort, sokszor, mert az akkor egy egyes név, és akkor az mindenhez. De a Kézdi Andrea is jó, mert az meg egy 11-es mesterszám, és akkor az is az ezotériához nem rossz, igen. Jó, sokan használjuk a karma szót, nem tudom, ki is hallottátok biztos, hogy a karmá, meg a karma. Szerintetek mit jelent az, hogy karma? Hát a karmasztrológus. Jó, hát először is nem egy szitok szó. Ez nagyon-nagyon fontos benne. Nagyon sokan keverik a karma és a sors minőségeit. Ki az, aki azt gondolja, hogy a karma, meg a sors az ugyanaz? Nem, hál' Istennek. Nem, egész más. Teljesen más. Teljesen más. De az egyik a múlt, a másik a jövő. Abban van igazad, hogy nagyon sokszor a sorsunkat a karmánk akadályozza. Vagy az gördít, hogy beteljesíthess a sorsodat, az akadályozza, hogy a karmáddal nem belgődtél zöldnágra. De nem szitok szó, és azt kell mondjam, hogy ha megint kérdés, mit gondoltok? Van-e olyan, hogy jó karma? Van-e olyan, hogy pont a jó karmám akadályoz meg engem abban, hogy a sorsomat beteljesítsem? Idején egyébként nekem egy ilyen kémia tanárom volt, hogy bejött gimnázium, és azt mondja, hogy na, kérdezz nekem. Neki nézve akarok kérdezni. Nem? Kérdezzél. Nem? Egyes. Kihoztak 3 egyesöktől az el, és azt mondta, hogy aki tanult, azt tud kérdezni. Úgyhogy onnantól kezdve úgy megszerveztük, hogy ki legyen az a 3 ember, aki kérdez. Úgyhogy tessék, lehet gyakorolni. Szóval a karma az egy semmi más nem jelent. Egyébként milyen eredetű szó? Még ezt is szeretném tőletek megkérdezni. Mit gondoltok? Hallottatok? Karma. Honnan van ez a kifejezés? Na? Indiai? Szanszkrit? Egy nagy lótúró. Majdnem mondtam csúnyábat. A karma a magyar karom szóból származik, mint ugye a csakra, meg a csokor szóból származik. Az egész világ magyarul beszél, csak nem tudja, de mi hamarosan meg fogjuk őket tanítani. A karom mit csinál? Egy állatnak a karma fogva tart és szét is tud tépni, de mindenképpen fogva tart. Tehát egy karom, az fogva tart. És a karma az pontosan ez, hogy történik veled egy csomó minden az előző életeid során, amiből ha generálsz karmát, azt úgy teszed, hogy egyfolytában gondolkodol rajta, gyúrod, pörgeted, a végén meg is betegít, a végén be is kocsiválkol, korlátoz, és ezt átviszed a következő életedre, mert a legdurvább karmák mindig a halál tusa idejében keletkeztek. Tehát a haldoklás folyamatai, akkor sajnálkozunk, akkor vannak fájdalmaik, akkor van egy csomó minden, akkor előjön egy csomó minden, és te azt átviszed, az ott marad lenyomatként, és a következő életedben is, sajnos, és akkor van az, hogy 10 életet arra szánsz, hogy valamit jóvá tegyél, amit már régósan nem mindenki elfelejtett például. Ezek a legjobbak karmák, amikor te még mindig jóvá akarod tenni azt, hogy mit tudom én, levágtad valakinek a karját a csatában. És az, akinek levágtad a karját, az azt mondja, hogy te hülye, hát levágtad, hát ez csata volt, hát persze, hogy levágtad. Na és akkor mi van, menjünk tovább. Tehát ez egy nagyon érdekes dolog, hogy nem abból lesz a karma, tehát karma abból lesz, amit energiával tömsz, szoktam mondani. Ez érthető? Mint hogy mindig mindenből akkor lesz valami, ha te abba pénzt, időt, energiát raksz. A Bakteremház egy csodálatos példa rá, nézzétek meg, a Márti megálmodta, és elképesztő mennyiségű energiát, időt, pénzt, szeretetet, figyelmet pakol be, és egy ilyen csoda lett belőle. Ez egy pozitív karma, hogyha nem vesztük a dolgokat. Tehát a lényeg az, hogy a karma nem egy szitokszó, hanem a megélt múlt, beragadt dolgai, és ezek a dolgok, a pozitívumok is meg tudják azt akadályozni, hogy valami teljesen más csinálj. Tökéletes példa arra, hogyha te 10 életen keresztül táncos nő voltál, akkor a 11. életedben is, ha megvan hozzá az alkatod, nyilvánvalóan olyan testet fogsz magadnak csinálni, hogy meglegyen, olyan körülményeket, megint mi leszel? Táncos nő. És akkor mit mond odafönt a lélek, hogy te hülye, elvesztegettél, vagy 5 életet azzal, hogy azt csinálod, mint az előző alkalommal. Frászkarikán. Most béna leszel. És akkor megszületik egy olyan handicap, hogy nem fog tudni táncolni. Nem tudom, hogy érthető-e. Minden jót és minden rosszat magunknak teremtünk meg. Ezt kellene megérteni. És a karma semmi más, mint az, ami megakadályoz téged abban, hogy te a sorsodat, a választott sorsodat beteljesítsd. De kérdeztetek voltam. Még azért a karmához, hogy a Zsuzsa elfelejtette, hogy én arra használom a képletet, most éppen nem tudom megnézni, hogy jaj, hol is van a kejronja, és akkor onnan hozza a karmósebeket mindegy. De
A numerológiában egy picit más, hát azért mondtam, hogy te kezd, mert elmondod a karma fogalmát, amivel teljesen egyetértek. Én a karmát úgy tekint numerológiában, van olyan is, hogy végzet. A végzet az a karmikus sorsfeladatunk, amit ha tetszik, ha nem, megkapunk ebben az életben. Tehát ha valaki mondjuk egy születési rendellenességgel születik, vagy betegséggel, az biztos, hogy karmikus. Egyszer egy idő mondta, hogy született egy ilyen gyerek, hát jött egy vezető a családomban, mondta, és akkor szeretettel fogadni. Tehát vannak végzetek, végzetes dolgok, ezt mindenképpen meg kell csinálnod. A karmádat, én azt mondom, hogy numerológiában többféle, meg tudjuk nézni azokat a számokat, amikkel karmát hozzunk előző életekből, és azt is, hogy azt fel tudjuk-e oldani, vagy sem. Természetesen minden életünkbe keletkeztetünk karmát a következőre, mert ez az okokozat. És hát a sors, ugye tényleg ettől nagyon meg kell különböztetni a sorsot. A sors az nem más, mint egy életterv. Mindenki nagyon egyszerűen megtudhatja a saját sorsát, ha a születési dátumi számjegyét, nem a számjegyeit összeadja, és azt egyérű számmá. Tehát ha kijön egy összetett szám, mint a 35-ös, akkor összeadja még a 3-at, meg az 5-öt, és akkor kijön a 8-as anyag, és akkor tudja, hogy 8-as a karmaszáma. És ha semmi más nem kell numerológiában, mint legalább azt a 9 számjegynek a jelentését megtanulni, és abban a pillanatban tudja, hogy mi az ő sors feladata, és meg tudja nézni, hogy az utamon vagyok, vagy nem vagyok az utamon. Tehát ez egy nagyon egyszerű művelet, ezt mindenki meg tudja csinálni. És mikor valaki jön hozzátok azzal, hogy megfejtitek neki, mondjuk ti, hogy ez a karmikus lenyomat, vagy ez a feladat jött ebbe a 3-dimenziós kis életeknek, akkor ti milyen úton tudtok neki segíteni a tanácsot, hogy ezt a problémát, amit karmikusan hozott, azt ebbe a mostani életében megoldja? Attól függ persze, hogy mi az a karmikus adósság, de hadd mondjak egy példát, mert megint eszembe jutott, hogy jött hozzám egy nagyon idős néni, még én is azt mondom, hogy idős néni, és csináltam neki egy olvasatot, és elmondtam, hogy az ő karmájában benne volt az, hogy egy abortuszon át kellett esnie. Belekényszerítették egyébként, tehát nem a szabad akaratából történt, házas volt már gyereke, de azt mondták, hogy több gyereket ide nem hozhatsz, és egész életén át gyötörtek. És amikor én elmondtam neki, hogy a számaiban ez látszik, hogy be volt tervezve az életébe ez az egy abortusz, akkor fakadt sírva, és feloldódott, és mondta, hogy egész fiatalkora óta kilódott ezzel az érzéssel, és most megkönnyebbült, feloldódott. Tényleg, akkor neki ezt valami meg kell tapasztalni. Nyilván egy előző életben nem vállalt valakit, vagy valami történt, és akkor megértette azt, hogy ez így kellett lenni. Egyébként látszik az is, hogy kinek mennyi gyereke lesz, hány abortusz, egyszer valaki mondta, nem mondj meg ennek a nevet. Igen, nem mutatkozz vele, nem mondjuk, hogy hány abortuszok volt. Úgyhogy ezt is meg lehet tudni. Ezt Andrea még nem tanulta, de majd én sorban hogy ezt megtudjuk. De volt, akinek tanulta. Szóval ugyanezt tudom mondani, hogy az, amit gondolj bele, elmész valakihez, aki soha nem látott téged, nem beszéltetek 3 mondatnál többet, és olyasmit állt fel, amivel te nem tudsz mit kezdeni, vagy nem érted, vagy a legféltettebb titkod, vagy a legnagyobb problémád. Mert ezek ordítanak a képedből, érted? És akkor én mindig megkérdezem az elején, hogy mondjuk mindent, hogy látod, hogy van olyan téma, amiről nem szeretne az illető beszélni. Vicces, hogy ha valami nagyon-nagyon durva téma van, akkor biztos, hogy az illető ott rögtön azt mondja, hogy hát, csak erről ne beszéljünk. Jó? Okay. És akkor két személymegoldásunk van, mert ugye mégiscsak én tudom, hogy ő azért jött oda, hogy halljon mindent. Az egyik mondat, vagy az egyik az, amit szoktam csinálni, hogy jaj, hát most jól elkészül az értő, amit hát azt mondtad, hogy ne beszéljünk róla, de Riszi beszélj róla, tehát ez az egyik. A másik pedig azt, hogy szépen virágnyelven becsomagolva azért mégiscsak elmondom. Tehát nem úgy mondom el, hogy meg fogsz halni holnap után, hanem mit tudom én. Tehát mindenről lehet beszélni, és azt feltételezem, hogy ha valaki hozzánk jön, akkor az őszintességet várja tőlünk elsősorban. És mind a ketten eléggé. Tehát én
talán még brutálisabban őszinte vagyok, de te se szoktál kertelni. Hát ez egy külön téma, fel kell mérni. Olyan, mint az orvos. Igen. Megmondjam a betegemnek, hogy halálos beteg, vagy nem mondja meg. Most itt durva dolog. Fel kell mérni azt a személyt, aki ott van, hogy mit viselni. Ne legyen önbeteljesítő jóslat. Ez nagyon fontos. Az önbeteljesítő jóslatokon. Hát az beteljesülhet, és ebben ez nagyon jó. Mert ha valakinek azt mondom, hogy figyelj, lehet, hogy most úgy érzed, hogy de figyelj, 2 év múlva, ha szárnyalni fogsz, repülsz, nagyon sikeres leszel, vagy ebben leszel sikeres, és ez beteljesítés nem pozitív. Ha nagyon csúnya dolgot látok, hát igen, mi durvák vagyunk ilyen szempontból, már rosszat is megmondjuk, mert nekem az a véleményem, hogy ha nem akarják, hogy lássam, akkor nem látom. Tehát van olyan, főleg ugye tanulban, hogy erre a kérdésre nincs válasz. Tehát feltesz valaki egy kérdést, és az jön ki, hogy erre nincs válasz. Most valaki volt nála, akit másokból jövő héten műtenek, és megkérdeztem, hogy van engedélyen megnézni, hogy mi lesz a műtéttel, és megjöttek. Tehát az univerzum azt akarja, hogy ne mondjam el az illetőnek, akkor azt jelzi. De azt, hogy csomagolod be, ez még van. És nyilván nem fogom azt mondani, hogy holnap után meghalsz. Megint hadd mondjak egy példát, egy munkatársam valamikor az apája nagyon beteg, kórházba került, nézem meg, hogy meghal, vagy lesz vele. És megnéztem, és az jött ki, hogy még arra is emlékszem, hogy október, hogy ki fog jönni a kórházból, lesz, és rögtön láttam, hogy október, ez volt valószínűleg októberben meg fog halni, és ezt nem mondtam el. És akkor nagyon boldog volt, és tényleg az beteljesült, hogy kihozta, kijött, azt meg már nem mondtam, hogy készüljenek fel, mert ez már nem volt a kérdés. Néha van olyan kérdés, megint egy másik jut eszembe, valaki eljut, hogy mondja meg, hogy meghal-e a nagybében, vagy és mondtam, ne haragudj, ezt nem fogom, ez nem az a kérdés, amire válaszolunk. És akkor azt mondta, hogy nagyon szereti a nagynényét, együtt laknak. És hogyha a nagynénye meghal, akkor neki alá kell iratni vele egy papírt, hogy a lakásával, már nem emlékszem pontosabban, amikor megmondani, tehát hogy ne semmizzék őt ki. De ha azt mondom, hogy a nagynénye életben marad, akkor nem akarná ezzel őt. És akkor megnéztem, és mondtam, hogy igen, meg fog halni a nagynénét, menj be, és írasd alá a papírt, meg különben ki semmiznek, és nem tudsz ott maradni a lakásban. Tehát vannak olyan helyzetek, amikor ilyenre is adunk választ, de az azért ez nagyon. És arról mit gondoltok, hogyha jön hozzátok valaki, elemzésre vagy bármit megnézni, hogy akkor ő mennyit lát és mennyit fog föl abból, ami elhangzik. Tehát, hogy ő mit hall meg abból, amit ti elmondtok. Pláne, hogyha olyan élethelyzetben van, amit említettél, hogy nehezebb helyzetben, akkor itt ezt hogy tudjátok kezelni? Ez nagyon egyszerű. Senki nem hall meg semmit abból, amit mondunk. Mindenki azt hallja meg, amit abban a pillanatban hallani akar. Ezért én Piga Zsuzsánától tanultam meg módszer, vagyis, hogy mindig rögzíteni. Ezt mondani. Minden olvasatot mindig rögzíteni kell, de egyébként, és még így sem hallják meg, és még így sem hallgatják vissza. Így szoktam üvegborokat rendelni, vagy nyerni, Cabernet Sauvignon, vagy Malbec a kedvencem. És így szoktam konkrétan, felhív, ez 2 éve történt, felhív az ügyfél, figyelj, miért mondtad nekem azt, hogy? Mond. És akkor ilyen, a közösség életben nem mondtam, mert ezek a szavak nincsenek benne a szótáramban, tehát nincsenek benne a professzionális szótárban. Nem mondtam, de azt mondtam, figyelj, oké, hallgass meg. Pontosan emlékszem, mondtam, jó, következő fogadást ajánlom. Hallgass meg, ha ez a mondat ott van, akkor kapsz tőlem egy üveg bort, vagy egy nagy fajbőrbolt fagyit, amit akarsz, mert nem, akkor te jössz nekem egy üvegborral. 2-3 nappal később, hát így nem pont azt mondtad, az mást jelent. Az, hogy a te szótárodban azt jelenti, az a te egyéni szociális problémád, én nem ezt mondtam, és még egyszer elmondtam. Igen, tényleg meg is magyaráztad, csak ugye amikor mond az ember egy mondatot, úgy működik az agy, hogy elkezdett a pörögni. Beszélek tovább, láthatjátok, hogy nem úgy beszélek lassan. Tehát én már 4-5 mondattal később vagyok, mire ő még mindig azon kilózik, amit hallott tőlem, és akkor elengedi a fülem mellett a magyarázatot, és ezért kell fölvenni.
Tehát ha emberekkel foglalkoztok, bárki pszichológus vagy akármi, mindig rögzítsétek a hanganyagot. Én nem tárolom, tehát mindig az ügyfél viszi el, és mindig kérem, hogy hallgass végig többször, ha van kérdésed, akkor természetesen válaszol. És nagyon sokszor, tehát a Rónai Vera barátnők, aki az első között, tehát a legelső iskolai évben jött el hozzánk a Tiszta Forrásban tanulni, nagyon éhes lányról van szó egyébként, akkor még 25 éves lány volt, most van 50 akármennyi éves, igen. És ő azt mondta, tehát ő 2-3 évente felhívott engem, akkor még kazettás magnó, megvan a kazettás magnó, még idősebbeknek még megvan. Kazettás magnóra vettük fel az olvasatot, amit ő aztán átjátszott CD-re, és aztán digitálisan is rögzített, és egyszer garanciában cseréltem nála, mert hogy azóta felfedeztek egy csomó kentort, és mondtam, hogy gyere vele, megcsinálom azt a részt, amit azóta fedeztek fel, és azt mondja, tehát mondom, évente egyszer felhívott, hogy úristen, már megint annyit segítettél, mert már megint ott van. És azt mondja, hogy még mindig van olyan mondat, ami szerintem nem volt ott. 25 évről beszélünk, több mint 25 évről. Értitek? Tehát, hogy akkor hallja meg, amikor meg kell hallania. Gyerszólás. De egyébként mindenki akkor hallja, meg kell hallania. Majd kilépési pontokról is beszéljünk. Jó, amit kérdeznék még, hogy meg szokták kérdezni, és akkor meg szoktam válaszolni, hogy mikor akarsz. Mikor szeretnél? Van egy pár opció. Mikor? Hát persze, együtt a kilépési pontokról. A felelősség kérdése. Elmegy hozzátok valaki, kap egy teljes elencést, órákat beszélgettek vele, hol kezdődik a személynek a felelőssége, hogy amit hall, meg ahogy él, van-e felelőssége, vagy mennyiben van ezek után? A felelősség, hogy mit csinál, vagy mit kezd vele, azt nem mondjuk. Ez a saját életem. Ez a saját életem, azt így, hogy azt szoktuk mondani, hogy a saját életét, ahogy akarja. Esetleg van kérdésetek? Nagyon kis napszemmek mögött meg elbújva ültök. Sej Daniella, hallgass! Az én kérdésem az lenne, hogy hogy úgy, hogyha azt mondom, hogy nekünk a nevünknek is van egy bizonyos száma, akkor gondolom, hogy minden másnak is van száma, mondjuk egy városnak is. Hogy össze lehet kötni azt, hogy ha én el szeretnék valahova költözni, és van 3 opció, 3 különböző város, akkor melyik az, amelyik nekem a legmegfelelőbb. Illetve, hogyha ez mondjuk nem magyarországi város, akkor hogy kell nézni a számát, mondjuk egy, nem tudom, Bécs, Wien. Nagyon egyszerű, ugye az a lényeg, hogy a betűket átváltjuk számokká. Na most itt azért el kell mondanom, hogy többféle átváltási mód van, és ahány nyelv, annyiféle. Tehát nem csak a magyaroknak van többféle átváltási mód, hanem ha valaki, tudom én, sárfeszesz, az nincs az angolban se. Tehát ezért többféle átváltási mód van. Én az ősi káldeus, vagy keíróféle átváltási módot használom, és azzal dolgozom 25 éve, de tanítom a másikat is, és mindig csinálják is nekem. Az első feladat, hogy a betűket átváltjuk számokra, és utána összeadjuk, valószínűleg egy összeadott, egy kétjegyű szám jön ki, és azt megint egy-egyűre váltjuk, de én nagyon dolgozom az összetett számokkal. Most pont ugye leadtam ezt a végzetkönyvet, és annak a végén pont Azaria-hogy csináltam meg a szabad akaratnál, ugye, hogy hol élünk. Tehát nem csak az, hogy jól érzem-e magam ott, abban a helyen, abban a városban, hanem azt is megmutatja, hogy mit tudok elérni. Tehát ugye minden helységnek van saját rezgése. Gondolom, Szabad ne feled, szerintem Balatonszepezd 8-as, azt hiszem. Hát akkor itt lehetne pénzt keresni. Jó helyen vagy. Igen, tehát azt akarom mondani, hogy nagyon egyszerű, mert ha megnézzük Budapestet, ami 33-as hatos, Párizs pedig 15-ös hatos. Mind a kettő hatos, a szépségvárosa mind a kettő, de Párizs a művészetek városa lett, mert ez az összetett szám ezt sugallja. És pont Azariátnál végignéztem, hogy hol, mit érne el Londonba, New Yorkba, Párizsba, meg mindenhol, de csináltam már más ismert embereknek is, hogy hol mit ér el. Tehát ha valaki nagyon, de ez nem csak a városra áll, hanem a szűkebb lakóhelyre is, tehát melyik az a lakás, ahol jól érzem magam.
vagy házszám. Van, amit szeretsz, és van, amit nem szeretsz. És ez azért van, mert minden szám másra jó. Tehát mit tudom én, nyilván, hogy ahogy 6-os számról beszéltem, ami a szépségszáma, nagyon jó a művészetekhez, a kórházaknak a gondoskodásra, a családra, a házasságkötésre, ezért péntekenként kell a házasság. Igen, mert az a Vénusz napja is, ugye. De az a lényeg, hogy ez nagyon fontos, hogy hol mit érsz el. De a névváltozásnál is azt kérdezem, hogy erre-arra változhat a neved, most először csak számokról beszélünk, és megkérdezem, hogy mit akarsz elérni a névváltozással. Van, aki azt akarja elérni, hogy legyen párkapcsolata, van, aki azt akarja elérni, hogy legyen gyereke, mert abból megváltoztatja az ember a nevét, de lehet, hogy lesz gyerek annak, akinek nincs. Nagyon érdekes, de ez így van. Akkor Júli, van egy, nem tudom, itt hány számolnak vagyunk, ha megkérdezhetem a bakter. Elég kényes téma. Helyrajzi szám 486/3. Hát ezt így le kellene írnom. Számolj, Ja. tessék. Gábor, te tudsz számolni? Várj, Nem tudom. addig hogy mondjam el viszont ezt a, mert van ilyen, létezik az asztrológiában is ilyen, úgy hívjuk, hogy relokvációs kérdet. Tehát magyarul meg lehet nézni azt, hogy a születési adatait, a születési helyet, de behelyettesítjük egy másik városra, és az egy másfajta képet, ábrát fog kimutatni. Minden fényszöget ugyanott lesz, csak minden máshova kerül. És lesz olyan, például van olyan az előrejelzések között, a prognózisok közül van egy darab, amit a tartózkodás helyére kell megcsinálni, az összes többit a születés helyére. És ott például nagyon-nagyon más tud veled történni, hogyha te máshol vagy abban az évben, mint hogyha otthon lennél. Tehát abszolút lehet változtatni. Na? Akkor mondom, a helyrajzi szám, ha jól értem fel, 486/3. Ugye? Igen. Így van a helyrajzi szám, ezt összeadjuk a számjegyeknek úgy, hogy 4, meg 8, meg 6, meg 3, az 21. Akkor megint összeadom a 2-t, meg az 1-et, az 3-as. Nem véletlenül. De a 21, igen, a 3-as a sikerszám, a pénzkeresés száma lehet, de a 21-es önmagában, mert vannak jobb számok is, ezt most nem foglalkozunk, de a 21-es a taróban a világszáma, tehát ez a kinyitom a világot és sikeres leszek, tehát csodálatos, nem véletlenül lehet itt nagyon sikeresen, és nem véletlenül, ha nézem a számokat egyébként, hadd elemezzem ki, ha már itt vagyunk, sok munkával, ez a 4-es, lehet pénzt keresni, ez a 8-as, bele kell vinni a szépséget és művészeteket, és ezeknek az ilyen előadásokat, és a 3-as hozza a sikert. És ugye összességében is a 21-es ki lehet itt nyitni a világra, bármilyen kicsi is a hely, ez mégiscsak megnyit egy világot, úgyhogy nagyon-nagyon jót választottam. De nem én választottam. Mindegy, de a helyet te választottad, Igen, így van. és akkor még ha hozzánézném, hogy neked mi a születésnap számod, hányadikán születtél? Köszönöm. Pont el akartam mondani, hogy nem sokszor ott érezzük jól magunkat, de a születésnap számotok megegyezik a lakóhely számával, lakóhely vagy az mindig nagyon jó, mert az nagyon ki tudsz teljesedni. Ez a talált kategória. Jó választottál, nagyon jó. Itt még elhangzott, hogy ha Bécs van, meg Wien, meg tehát a kiejtésnél, akkor számolgatjuk a... Nem, az mindig olyan, tehát olyan, azzal az írásmóddal nézem, tehát mondjuk Párizst az ékezet nélkül és ez se, tehát ahogy ott helyben, ahova költözni akarsz, ahogy ott írják. Egyébként megcsináltam, a könyvben benne lesz egy csomó, meg a fiaim azok a Szilíciumvölgyben élnek, és akkor megcsináltam San Franciscót, meg Palo Altót, mind a 2 hetes, hát a tudomány, meg az ész helye. Tehát nagyon érdekes. London az 4-es, ami a tőke is, tehát ott dolgozhatok tőkes, ott van a City. Nagyon-nagyon érdekes ez az egész. New York 10-es, ide nekem az oroszlánt, és minden én vagyok. Szóval nagyon-nagyon érdekes ez. A saját életetekben is lehet ezzel tervezni. Egyszerűen.
És hogyha például meg szeretnék nézni az itt ülők az otthonunkat, akkor ott a házszám, irányítószám, mit javasol? A legfontosabb mindig az ajtószám. Tehát az a legfontosabb, de természetesen igen, hogy milyen, na már itt látom, hogy van, aki számolgat. Igen. És persze minden számnak jelentése van, tehát most nem akarom elmondani, hogy mit jelent az 1-es, 2-es, 3-as, mindegyik másra jó, és van, amiben hát nem nagyon jó. Én azt gondolom, hogy 13-as szám alatt csak az lakjon, aki 13-án született, vagy akinek ez valami hozzá. Van itt olyan 13-as ajtó? Szóval megkérdeztük volna, hogy boldog-e? Hát lehet, mert a 13-án született. 13. házszám? Vagy lakás? Jó, hát igen, vigyázni kell, hogy ott minek van. Házszámokkal kapcsolatban lehet egy olyan kérdésebb, hogy nálunk 2 éve átszámozták a házat. Ilyenkor mi van? Hát akkor az új házszám kell. Minden szám, ezt el kell mondanom, ugye ez a névváltozásra is, az ilyen jellegű változásra is, lakcímre is mindenre érvényes. Azért ez nem olyan, mint hogy veszek egy fejfejes elemi tablettát és 10 perc múlva van, hanem ezek rezgések. Lassan érlelődnek ezek a rezgések, hónapok, vagy lehet, hogy 1-2 év múlva áll be, de bizony, ha átszámozták, az olyan, mintha névváltozáson esett volna át valaki, ugye beszéltünk a férjhez megy, vagy bármi más, ugye a doktorálás cím megszerzéséről is, tehát lassan elkezd hatni az új szám. Ha én nagyon boldog voltam egy helyen, és átszámozzák, akkor lehet, hogy ott később nagyon boldog van. Mert ezeket a számokat mindig viszonyítani kell saját magam számaimhoz. Mert nincs, ahogy az asztalgában nincs jó meg rossz, fényszög, meg van, de azt kezelni tudni kell. A numerológiában is az a lényeg, hogy hogyan, nincs jó meg rossz szám, hanem hogy együtt mit hoznak ki belőlünk. Tehát az akkor vagyok harmóniában önmagammal, a számaim harmóniában vannak. És ezzel tudok változtatni. Ez a csoda, hogy egy névváltozással, vagy egy lakhely változtatással tudok változtatni ezen. Ez egy nagyon nagy lehetőség. Az asztrológiában meg az, hogy védjünk ki, hogyha valami rossz van. Minden fényszög potenciális képességeket, tehetségeket jelöl. Egy léleggel rendelkező entitás esetében mindenképpen ez egy alapképpen a karmasztrógián. Itt van egy jó vagy rossz. Ha Hamletet szeretném idézni, megvan Hamlet, Shakespeare, Hamlet, megvan nagyjából a gimnázium érettségi, nincs a világon se jó, se rossz. Gondolkodást azt hozzá. Tehát, ami elkezdünk valamiről gondolkodni, hú, hát ez bamlosszal. Hányszor kapok ilyet, hogy nekem ez meg ez van, azért vagyok ilyen szerencsétlen. Nem, te hülye, nem azért vagy szerencsétlen, hanem azért, mert rosszul használod. Tehát, bocsánat, az asztrológia sem ürügy. Az azért van, hogy megértsd, hogy mi az akadályait, mit kell leküzdeni, hol vannak a karmikus adósságaid, azzal mit lehet kezdeni, adósság csak addig van, amíg azt nem mondom, hogy most itt elég visszafizettem mindent. Igen. Ott elég. Igen. Tehát magyarul az asztrológiai képlet az egész egyszerűen úgy képzeljétek el, hogy egy térkép. Egy térkép, ami megmutatja, hogy milyen utak vannak, milyen lehetőségek, és akkor eldöntheted, hogy te a főúton döngetsz, vagy pedig elmész szépen a kertek alatt, és akkor nézegeted, és akár még egy Aperol spritzet is megihatsz. Mert nem mész az autópályára. Nem tudom, hogy érthető-e. Franciaországban van ez, hogy elmentek Franciaországba, 1-től 2-ig nyugodtan döngethettek, meg ihattok, amennyit akartok, meg a constable is ott ül a helyi kocsmában, és issza az üvegborát, és tutival elmegy ki és akkor mindent megtehetek. Ennyi. Kérdezek én, hogy ugye azt mondjuk, van ez a 3-dimenziós élet. Először is előző életekről. Ti mit gondoltok? Úgy általánosságban. Vannak-e, mennyi van, miért van? Persze, hogy van. Lesz-e még? Nektek mennyi volt ez? Nincs mennyi, hála jó Istennek. Az Andrea ugyan van egy módszer, amivel különböző dolgokat tudnak számolni, én meg azt mondom a karmasztrógiában, hogy nem lényeges, hogy mennyi volt. Nagyon sokszor egy élet során sokkal több mindent tapasztalsz meg, mint 10 életben, ahogy mondtam, hogy te ugyanazt csinálod, mint egy verkét. Volt ez a nagyon hülye emlékeztek, hogy mindig ugyanarra a napra ébredt fel az illető. És a végén már ugye félkézzel megmentette az
ablakon kieső ügygyilkost, meg a Chopin zongorázat. Tehát pontosan erről van szó, hogy te ugyanazt csinálod minden alkalommal, akkor profi leszel, csak éppen abszolút nem fejleszted magad. Tehát az, hogy végül is éppen most milyen életed van, és azzal mit kezdesz, ez a lényeges, és nem pedig az, hogy hányszor jöttél. De van olyan eszköz a karmasztrógiában is, ahol azt meg lehet mondani, hogy hol jársz a nagy inkarnációs cikluson belül. Ami áthat, ugye, vagy a tudatásban elkötelő, szerint az, hogy nagy inkarnációs ciklus, a harmadik dimenzióban vannak ilyen nagy emberi témák. Például tudástudatlanság, hatalom, gyengeség, szeretet, gyűlölet, mit tudom én, bármi. Tehát értitek? Tehát ami nagyon emberi téma, hogy most akkor én szabad akaratból akarok hatalmas nagyot csinálni, vagy éppen nem. Tudni akarok mindent, vagy éppen még az írásolvasást sem tanulom meg. Tehát ezek a nagy témák, és egy-egy inkarnációs cikluson belül általában egy nap témát pörgetünk, lehetnek kisebb témák is, tehát több is, és hogy ezt te mennyi idő alatt verekszel át magad ezen a témán, az teljesen egyéni, de én látom a képletből, hogy te abban hol jársz, csak itt jön a dupla csavar, hogy oda át idő nincs. Tehát ott nincs lineáris idő. Tehát nem arról van szó, hogy te most szépen, lassan, gomoltosan, lépésről lépésre haladsz, és akkor innen, ugye mi is elindultunk 10:11-kor, már azt hittük, hogy még Kékútra is felmegyünk, de hát ugye olyan Balkán voltak Mopnál, hogy ott voltunk másfél órát, mire átértünk, úgyhogy útvonal módosítás, elérkeztünk Szepezre kicsit hamarabb, mint ahogy gondoltunk. És ugyanez van az asztrógiai nagy cikluson belül is, hogy eldöntheted, hogy aha, én most ezt megcsináltam, megtapasztaltam, jó, na de jó lenne visszamenni az első kockára, tudjátok, vannak ezek a játékok, amikor mehetsz az első kockára vissza, mert magadat ismétlésre bocsájtod, nem tudom, hogy érted? Tehát a lélek odafönt, az egy nagyon magas, legalább 7. dimenzióban létező dolog, nincs fizikai tested, nincsenek emberi érzelmei, nincsenek idegvégződései, nem fáj neki semmi nem érdekli, hogy ez most fájni fog, vagy rossz lesz, vagy nehéz lesz. Ezek nem érdeklik, mert nincs olyan szűrő, amin keresztül ezek odafönt beérkeznének neki. Tehát amikor megtervez egy inkarnációt, az úgy néz ki, hogy levonja a tapasztalatokat, mit csináltam rosszul, mit csináltam másképp, most megint egy nagy dolgot fogok bennetek lerokkolni, ugyanis nincs karmarendőrség. Tehát nem állott senki a kapu bejárat előtt. Aha, nem csináltad, na várjál, most kapsz egy jó kis náppálcával, egy jó kis verést, te magad nézed végig az életedet, ez volt a tervem, ezt valósítottam meg, hát ez szarű, nem egészen azt valósítottam. Na jó, akkor most jövök, és beleszorítod magad egy sokkal nehezebb állásba, hát akkor sikerül, mert ott fönt jó ötletnek tűnik, hogy te jól berállod magad ebbe az egészbe. Tehát magyarul, és akkor lejössz, és itt kell megpróbálni, jól megcsinálni, tehát azt látom, hogy te hol jársz a cikluson belül, de hogy előzőleg hol jártál, azt például nem biztos, hogy látom, és nem biztos, hogy akarom látni, mert nem érdekel. Az érdekel, hogy most mit csinálsz, és most mi a feladatod, és ez mindig látszik. Érthető? Az is látszik, hogy valaki lezárni készül egy ciklust, hogy lezárja, vagy sem, azt nem tudom megmondani, rajta mondani. És az is látszik, hogy elkezdetek több új ciklust, és még az is látszik, hogy vajon az előző ciklust ő szépen lekerekítette-e, lezárta-e a dolgokat, minden tabula rázát csinált, és akkor azt mondja, na, most akkor én most új fejezetet nyitok az életemben, vagy pedig, hát, szarű, na, kezdjük mindjárt. És akkor hozzá egy csomó meg nem oldott karmát, aztán kezd jönni ciklust. Sok ilyen hozzá. A numerológiában egy kicsit azért tudunk exaktabbat is lenni. Igen, ugyanis 9 évben kapaszkodunk fel a különböző szinteken, és minden színnek van 5 foka. Tehát, igen, tehát 9 féle sorsot kell megélnünk, és azt is mindig 5 féle szinten. Most ezt így bonyolult elmondani, ez az életkörnek neveztem el, és ez azt jelenti, hogy ha végigjárjuk és mindig beteljesítjük a sorsunkat, akkor megfelelő életet rájönjük. Mert utána nem teljesítjük be a sorsunkat, vagy legtöbbször ugye hibázunk, és ismét olyan az osztályismétlés, így sokkal több életet érünk. Nem én mondtam, hanem valaki, aki most nem magyarázom el, például készültünk meg, hogy kicsoda nézetek utána, vagy érdemes. Ő azt mondta, hogy 150 és 250 élet között élünk a Földön. Ez azt jelenti, hogy a lelkünk sokkal több időt tölt még más dimenziókban is,
valahonnan jövünk, ezért nagyon sok belépő lélek van, és ha 2000 talán, itt nincs 2000, ahogy körülnézek, nincs talán 2000 után született, de gyereketek talán van, és a 2000 év után született gyerekek azért teljesen mások, mert hogy ők már teljesen nagyon sok belépő lélek van, azért jöttek más dimenzióból a átalakulás segítség. És egyébként, hogyha nagyon kíváncsi valaki az előző életeire, akkor vannak eszközök, amivel meg lehet nézni. Például a regresszió, ezt Zsuzsa szokott csinálni, régebben én is, de aztán egyszer ráfaradtam, és azóta nem nagyon merészkedem oda, mert egyik barátnőket nem tudtam visszahozni, mert elküldtem a jövőbe, aztán egy párszor volt ilyen csiki-csuki, de sokféle módon van regresszió, én magam nagyon sokat átéltem, és a tarókártyánál kifejlesztettem egy olyan módszert, amivel bizonyos határozott előző életben bele tudunk nézni. Tehát ha felteszem magamnak azt a kérdést, hogy vagy azt, hogy mutasd meg az közvetlen előző életemet, vagy mutasd meg azt az életet, amikor ezotériával kezdtem foglalkozni, majd valakivel kapcsolatban álltam, akkor ezt meg tudjuk nézni. De egyébként sok előző életünk volt, és lesz még több is. Na, menetrend szerint több kérdés is lesz még. A földi életünk ebben a 3 dimenzióban, ahol most itt vagyunk, mi pont most. Szerintetek mi ennek a célja? Most, hogy itt vagyunk. Nem az előző életben, nem a következő 500-ban, hanem most. Az alapvető értelme az életnek a boldogság. És meg is tudom indokolni, hogy miért. Ugyanis odafönn nincs semmiféle olyan érzékszervünk, amivel például az emberi minőséget érzékelni. Tehát egész egyszerűen ott fönt nem tudsz megenni egy eperhajtalatot, vagy egy hagymás sóstíros, vagy nem tudsz megírni egy ataros viccet. És vágysz rá. De nagyon sokszor a vágy az, ami megmozgatja a dolgokat. Ugye mindig elmondom, hogy 3 alapvető teremtésmódozat, sokféleképpen teremteni, de a legalapvetőbb 3 teremtésmódozatot 3 görög szó fejezi ki, 3 minőség, Kronosz, Érosz, Logosz és tehát a vágynál való teremtés, szavakkal való teremtés, és a semmiből káosz, tehát káosz, logosz és érosz, ez a 3 alapvetően, és ezt az időben, a kronológiában kell elhelyezni. És ha úgy döntesz, hogy van egy elképzelésed, amit szeretnél megvalósítani, akkor nem érdekel a fájdalom. Tehát magyarul a vágy az, ami visszahoz bennünket, és nem törődök a nehézségekkel. Tehát ezért gondolom azt, egyébként Kézi Andrea volt az, aki 20 évvel ezelőtt egyszer kimondta, az is egy ilyen érdekes londoni út volt, amikor emlékszel, szilveszter, sok kicsit sok beszélgetés úgy kezdődik, mint akkor időnk egyet. Szóval a helyzet az, hogy, és akkor az Andrea azt mondta, hogy, és én azóta idézem őt, hogy az élet értelme a boldogság, nem egészen úgy, ahogy értjük, hanem úgy, hogy hogyan tudok elégedetten elmenni. Mindig elmondom az én végnagymamámnak a történetét, hogyan halt meg. Elnézést kérek azt, hogy ezt már hallották, szerintem ti már hallottátok, hogy tudta a nagymamám, hogy meg fog halni, régen tudták az emberek, hogy meg fog halni. De tudták. Elhívta a papot, szépen megfogott, megáldozott, mindenkitől elköszönt, mindenkinek megbocsájtott, és aztán azt mondta, hogy szomjas vagyok. Zalai parasztasszony volt, ezt elfelejtettem mondani, hoztak neki egy pohár tejet. Na mit mondott? Haldoklás kellős közepén. Csak nem képzeljétek, hogy tejet iszom, bort ide, mondta a nagymamám, és hoztak neki egy pohár bort, megitta, és meghalt. Nem gyönyörű? Értitek? Tehát a földi életnek, a 3. dimenziós életnek az a lényege, hogy kimaxoljam, amit itt lehet, márpedig ehess, ihas, ölelhess, alhass, a mindenséggel. Miért magad? Ki mondta ezt? József Attila, a legnagyobb költőnk. Soha egyetlen rossz verset nem írt. Akárhol felütött József Attilát, csak jó verset fogsz tőle találni. Ajánlom neked szeretettel. És ebben benne van, ebben a 2 sorban pontosan az van benne, hogy mit akarunk. Enni, inni, ölelni, aludni, és mindenséggel érni magunkat. És ezért mondom azt, egy kicsit kiegészítve, amit annak idején mondta, hogy az élet értelme a boldogság, vagyis az, hogy a végén elégedett legyél azzal, amit megcsináltál. Itt a tervrajz, ezt akarom megcsinálni, ezt, amit megcsináltam, hozzuk össze a 2, majd egész jól szólunk. Értitek? A picit én most már másképp gondolom.
Én azt gondolom, hogy minden ember életének a célja az most már, azelőtt valóban így gondoltam, most meg nem, hanem hogy minden ember nyomot akar hagyni maga után. És a legtöbb nyom, amit hagyunk, sokszor a gyermekeink. Tehát az az ember, akinek gyereke van, nyomot hagy maga után, akinek nincs gyereke, azt pedig valamilyen más módon Kellene, hogy vagyunk. Akár az, hogy építek egy házat, amit 100 évig állni fog, vagy létrehozok egy vállalkozást, amit majd visznek. Tehát nagyon sok mindent lehet hagyni magunk után, vagy alkotó egy művész, akinek nem lesz gyereke, de hagy egy műalkotást maga után, vagy egy könyvet, vagy bármit. Tehát, hogy szeretnénk, valami titkos vágy él bennünk, hogy hagyjunk nyomot magunk után. De hát a boldogsághoz annyit kiegészítésnek, hogy mindenkinek más jelent a boldogság. Tehát amikor azt hiszük, hogy más céljaink vannak, akkor nekem az az életcélom, mondja valaki, hogy legyen egy kacsalában forgó kastély, akkor őt azt tesz boldoggá. Tehát akkor is a boldogság, de akkor is nyomot akar hagyni magad, hogy hagyjak egy kacsalában forgó kastélyt, amit megvándorolhatnak. Tehát nagyon fontos egyébként, ami még van, nem ide változik teljesen, csak ugye beszéltél a vágyról, hogy meg a kabala azt mondja, hogy minden a vágyhoz van. És akkor arra gondol az ember, hogy a szexualitás mozgat minden, de nem, azt mondja a kabala, hogy a legmagasabb szintű vágyat. Tehát az, amikor én valami meg akarok tanulni. Csak hát az a baj, hogy minél többet tudunk a világról, meg minél többet tanulunk, annál nagyobb a tudás szigete, mondta valaki, annál nagyobb az a tudatlanság tenger, ami körülveszi, tehát annál többet tudunk arra, hogy nem tudunk. De hát valahol ez az élet célja. Így összeraktuk. És hogyha például, bocsánat, a numerológiát nézzük, és valakinek van egy sorszáma, hogy mire született, milyen tervet valósítana meg, és ezt nem látja, hogy az... Az életcél az kiszámolható a numerológiában. Kicsit bonyolult, mert az életcélunk változik az életünk során, és hogy abban a pillanatban valakinek mi az életcélja, ez valóban a sorszám függvénye, és az éppen akkor használt névszám. Tehát egy nőnek teljesen más lesz az életcélja, mielőtt férjeznek, és miután férjeznek, és felvette a férjeznek. A nők elsárkányodása, igen, című fejezettel ki lehetne egészíteni ezt. De tényleg, amikor egy férfi elvesz egy nőt, és utána azt a nőt másképp hívják, akkor más lesz. Nem csak a nő lesz más, de az életcélja is más lesz. De ezek azért már olvál kiszámolhatók egyszerűen. És így a tarókártyán kívül még milyen eszközöket szoktatok bevetni, meséljetek? Hát, boszorkányok amúgy. Boszorkányok, és tudunk mi teremteni mindenért, és tudom, hogy nincs csúcsaírom, hogy teremtsünk valamit. De hát én nagyon ajánlom az ingát, meg az ingához hasonló eszközöket. Én a tarológián is úgy is tanítom, hogy ezt használjuk ki, mert amit nem tud a taroló, nem mond igen, nem mond sem igen, sem nemet, nem megmutatja, hogy mi történik. Szóval az inga nem tud mást mondani, csak igen, meg nemet. Tehát a kettő kombináció nagyon jó, és akkor vannak ilyen pálcák, meg nem tudom, ilyen szenzivér, meg mindenféle, amit még lehet használni. Meg hát az intuíció. Tehát én azt gondolom, hogy egyszerűen hagyni kell az intuíciót, hogy sokszor. Tehát hadd mondjam el, hogy már nem tudom hány év tanultam a Zsuzsánál ugye karmasztoniket, és megkaptam egy 2 mondat elemzést, és hát néztem, és akkor az Zsuzsa nem idézem szó szerint, mert nem felvétel is készül, hogy pont, nézd rá és mondd el, mit látsz, és akkor elkezdtem nem azt nézni, hogy melyik bolygó, milyen ház, meg milyen fényszög, hanem így ránéztem, és akkor el tudtam mondani. Tehát az intuíció, higgyetek magatokba, mindig az első gondolata jó, ezt egyébként szokták is mondani, és ez nagyon fontos. De van aztán a meditáció, és tudtam, hogy ez most egy átvezető, mert a Zsuzsa megígérte nekünk, hogy felkonferáljon, hogy ha van kedvetek, akkor ő tart most egy pici meditációt. Akartok-e teremteni valamit?
Yes. Ha jól emlékszem, most első negyedben volt van. Ha valakinek van asztrológia applikációval nézze meg, mert erről én nem készültem, csak nagyjából számolom ki, hogy új volt, utána vagyunk talán 8 nappal, vagy csak jól voltam. Hányadikban van? 10. Második, jó? Első negyedes voltunk van? Az minden, a fázis, az 3,5-4 napig tart. Tehát első negyedes fázis. Az pont az építkezés fázisa. Amikor szóltál, hogy kéne valami meditációt, akkor azt mondtad, hogy holdfázis. A holdfázist mindig a legegyszerűbb előhúzni. Tehát új holdkor teremtünk valami több újat, teli holdkor valami be tud teljesülni, első negyedben tudunk építkezni, fekete holdban meg tudunk bármit csinálni. Igen, igen. Egyébként pedig a nagyon fontos dolog, mielőtt elkezdjük, hogy tudjátok, hogy ki volt az alkímiának a védőszedje? Ki az, aki az alkímiát elősegíti? Melyik az a bolygó, archetípus, istenség? Hermész, ugye Merkurnak a görög verziója. És tudjátok, hogy milyen imát mondtak az alkímisták Hermésznek? Miért imádkoztak? Tiszta gondolatokért. Tehát most az kellene, hogy tiszta gondolataink legyenek, ha közben jön a vonat, az nem baj, az majd elviszi a dolgainkat a destinációba. Nem a rosszat, a jót is fel. Ami nagyon-nagyon lényeges, hogy minden meditációnak alapvetően, és minden varázslásnak az a lényege, hogy egyrészt higgyél benne. Tehát azt csinálja végig, a többi az csendben ihatja az aperolját, meg tehát az vegyen benne részt, aki ebben hinni akar, aki szeretne valamit megvalósítani, valamit felépíteni, mert elsődleges, hogy az építkezés a legfontosabb, akár egy új életszakaszt, akár az egészségi állapotodat, építeni tovább, hogy szilárdabb legyen, akár a kapcsolatodat, bármi, gondolj arra, hogy mit akarsz építeni, mihez kell az építkezés segítsége, és tehát egyrészt próbáld a gondolataidat letisztítani, és minden volt a külső hatás, az inkább még mélyebbre vigye. Mert a külső hatások azok elképesztően szinkronicitás jellegűek, tehát tényleg akkor fog jönni a vonat, hogy nekünk kell a vonat, és akkor szokott jönni a hogy maradni, hogy aztán szép rögtünk magukat. És amikor jött a mit tudom én, a szomszédbás és elkezdett üvöltözni, vagy jött a kutya, akkor volt ez vagy az, tehát higgyetek abban, hogy minden akkor történik, akkor meg kell történnie. Szeretnétek? Hadd tegyen fel a kérdést, nem szeretitek, akkor nem csináljuk természetesen. Igen? Urá! Igen. Jó. Akkor arra kérlek, hogy helyezkedj el kényelmesen, vegyél egy mély levegőt, úgy ki lassan, és próbálj most ereszteni minden idejövő gondolatot, elvárást, mindenfajta olyan dolgot, ami megakadályozhatja azt, hogy sikeresen letegyük az alapokat valaminek, ami neked fontos. Neked, vagy a szeretteidnek, vagy a párodnak, vagy a gyerekednek. Nem véletlen, hogy egy motorcsapat jött el, gyerek, ugye, természetesen. És gondolj most arra, amit fel akarsz építeni a következő pár hónapban, ugye odaad idő nincs, tehát akkor azért nekünk kell egy időkorlátot felállítani, mindenki gondoljon arra, hogy ez legfeljebb pár hónap, vagy az idei év, vagy esetleg a jövő tavasz, mit akarsz felépíteni, mit akarsz megalapozni, mert erre alkalmas a térülő. És most a szemed elé lejön fentről egy arany vagy fehér színű fénysugár. Lehet ezüst is látni, hogy valaki ezüstöt lát, semmi van. Ez a fénysugár megáll a szemed előtt. És te most oda nyúlsz a két kezeddel, és ez elkezd pulzálni a tenyereid között. És ahogy pulzál, tudsz belőle gyúrni egy energiavadbet. Addig tekergeted, pont úgy, mint egy gombolyagot, elkezdett föltekerni ezt a fénysugára, és addig fog tekeregni, ameddig tart a fénysugár. Lesznek, akiknek pici labdája lesz fényből, lesznek, akiknek egy kicsit nagyobb, de általában el fog férni a kezedben. Jó, lehet akkor is, mint egy medicinlabda, hogy nagyon el akarod indítani ezt a dolgot. Itt nem a méret számít, mert akkor se es kétségbe, hogy pingponglabdád van, de most ott van a kezedben ez a labda. És ennek a labdának most egy vagy két egyszerű vagy bővített mondattal magadban mondd el, hogy mit akarsz felépíteni, megalapozni, megcsinálni a következő időszakban. Mondd el. És most megfogjuk ezt a labdát, és amikor azt mondom, hogy 3, számolni fogok, akkor teljes erőből, persze a gondolataikkal, feldobod ezt a labdát az univerzumban. 1, 2, 3, és érezd, hogy felszáll, még láthatod, aztán eltűnik a szemed elől, és ott van fönn, és megvalósul.
Miért? Mert mi már akarjuk. Szép lassan, saját ritmusod szerint érkezz vissza ide, és ki a szemed, mozgass meg kezedet, lábadat. Kinek volt Bedici labdája? Jó. Kinek volt ezüstszála? Jó, köszi. Én ilyenkor rátok kapcsolódom, és érzékelem azt, de nem fizikai látom, csak jön a gondolat, hogy kinek milyen van. Oké, mindenki fel tudta lőni? Mindenki belesült a sút? Mindenkinek volt valami, amit belesúgjon? A kis gömbjébe? Oké. Nagyon kíváncsi vagyok. Ennyire vagyok tőletek, vagy Mártinak is elmondhatjátok, vagy Zsobornak is elmondhatjátok. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy az időintervallum, amit meghatároztunk, hogy akkor sikerül vagy sem. A mágia legfontosabb összetevője a hit. És ezt én 3 évesen tudtam, amikor megkérdezték tőlem, hogy mit tudom én, mi lesz, mondtam, elkezdtem barmilág pofával mondani, hogy ez lesz, és tényleg, persze én már akarom, mondtam. Kicsit koromban. Úgyhogy akarjátok, higgyetek neki. Magatokban is higgyetek, és főleg abban, hogy szerintetek. Sok sikert hozzá. Köszönöm szépen. Na a kérdésekkel hogy állunk? Senkinek semmi? Eszter, Ugye többször beszéltünk arról, hogy a névváltozás életszínváltozást hoz, és bennem az merült fel közben, hogy oké, hogy egy férfi elvesz egy nőt, a nő megváltoztatja a nevét, és az a nőre hatással van, de a férfira visszahat ez valamilyen formában. Természetesen visszahat. Ha a kapcsolatok numerológiáját nézzük, akkor, ezt hogy mondjam el egyszerűen, a számokkal kapcsolódunk. Így. Számokkal kapcsolódunk egymáshoz. Na most, ha lenne tábla, akkor most gyorsan felrajzolnám. Mindenkinek, amivel megnézzük a kapcsolatokat, az 4 főszám, a névszám, a születési évszám, a születési hónapszám és a születésnapszám egy-egy számú. Néha nem csak az egy-egyet nézzük, ennél bonyolultabb az egy kicsit. És akkor ezek a számok, felírom ezt a 4 főszámot, és itt a 2 félnek felírom a 4 főszámát, és akkor megnézzük a kapcsolatokat. Tehát össze lehet kötni, vizuálisan meg lehet jeleníteni a numerológiába ezeket a kapcsolatokat. Viszont ha változik a név, akkor változik a szám, tehát változik a kapcsolat is. Tehát nyilván a másik félhez való kapcsolat is. Ezért mondom, hogy amikor tényleg volt nálam valaki, és nem értettek, hogy volt egy nagy szerelem és házasság, és most gyűlölik egymást. És hogy most mi történt? És akkor gyorsan ezt megcsináltam a 2 félnek a 4 főszámával a kötéseket, és kiderült, hogy igen, volt a régi névvel volt egy szerelmi, egy komoly kötés közöttük, az új névvel viszont ez a kötés elillant. És akkor ez a kötés már nincsen meg. Hát az a probléma, hogy akkor itt kezdve egész más lesz a kapcsolat. Ha elvárnak, az nem változtat a kapcsolat elkötésen, csak akkor, hogyha a nevüket is megváltozik. A nő visszaváltozik. Hát nem, vagy valami más férfi nevét veszi fel, vagy más nevet vesz fel, de elképzelhető, hogy javul a kapcsolat, tehát elképzelhető. Tehát elképzelhető, hogy egy névváltozással javul a kapcsolat. Vagy az sem mindegy, hogyha valaki fel akarja venni a férje nevét, most, hogy hogyan veszi fel. Mert fel lehet venni, ugye nagyon sokféle módon felveheti úgy, hogy valamilyen felveszi a vezetéknevét névtoldattal, és megtartja a saját nevét, ez most nagyon divatos. De az is lehet, hogy egyszerűen elhagyja a saját vezetéknevét, és felveszi a férje vezetéknevét. Ugye nyugaton inkább ez van. De az is lehet, hogy úgy veszi fel, hogy azt mondja, hogy most megint nagyon divatos lesz, hogy nem veszem fel névtoldattal, hanem ilyen kötőjeles megoldással, és akkor így jönnek ezek a 3, tehát a 2 vezetéknevek együtt. Ez nagyon divatos lehet. A példámban egyébként mindig a Dalos, Borgi és a Puskás Peti szokott szerepelni, mind a 2 karrierjének nagyon összetett, hogy felvették egymás nevét.
Tehát kifejezetten nagyon nagy bűnt követtek el a saját karrierjük ellen, mert mind a kettőknek rossz lett. Tehát lehet ezzel játszani, hogy jaj, hát én akkor most milyen macsó vagyok, hogy felveszem a feleségem nevét is, de közben pedig, hát azért meg kell nézni, hogy most hogy alakul a karrierjük, meg azzal, hogy alakult a karrierjük. Ez nagyon érdekes. És a kapcsolatokban, amikor megjelenítjük a kapcsolatokat, akkor mindig van egy numerológusi probléma, vagyis, hogy látom, hogy valaki között van erős kapcsolat, nincs kapcsolat, gyenge kapcsolat van, de azt nem tudom, hogy az erős kapcsolat, az pozitív vagy negatív. És nagyon gyakran van az, hogy egy nagy szerelemtől nagy gyűlölet lesz. Miért? Mert nem tudnak elszakadni egymástól. Ott marad a kapcsolat, nem tudjuk elszakítani, és akkor viszont meg már az energiával táplálom, akkor már negatív energiával táplálom ugyanazt a kapcsolatot, és hát akkor viszont baj lehet. De amikor leválasztjuk a kapcsolatot tudatosan, akkor lehet, hogy azt érzi az ember, hogy valami nagy űr keletkezett benne. Szóval ezek azért érdekes dolgok. És ott szoktak nagyon sokat sírni, meg erősen szembesülni azzal, hogy lehetséges volt nálam valaki, aki a kapcsolatára volt kíváncsi, és mondta, hogy elvette a férjét. És azt mondtam, hogy nem hagyta el a férjét. Mondom, nem a férjét, de ott hagyott, elhagyott, elköltözött. Mondom, nézd csak meg a kérdéseket. Lehet, hogy a férjed ott hagyott és elvált most tőled, de korábban te már kiléptél lelkileg a kapcsolatból, és úgy mondta, hogy tényleg kilépett a kapcsolatból, mert időben is látszik, és akkor kiléptél a kapcsolatból, tehát tulajdonképpen te hagytad ott, csak ő költözött el. És akkor azt mondta, hogy ténylegesen nyugodott. És erre jó volt jellemzés, hogy ezt meg lehet nézni. Többek között. Kérdés esetleg? Szeretném kérdezni, hogy tehát hogyha az ember férjhez megy, vagy akár csak összekörkézik a párjával, hogy akkor lakcímváltozás is történik, hogy melyik az, aki a erősen. Tehát a név, vagy a lakcímváltoztatás, vagy ez így nem jelenthető. Nem, azt lehet tudni, hogy az a lakcím, ahol együtt élnek emberek, akkor az a szám, az mindenkinek jó. Vannak olyan számok, ami mindenkinek jó, például az egyes. Tehát, ha összeadok mindent, és egyes szám jön ki, az mindenkinek jó. Tehát tök mindegy, hogy kinek. 10-es, 1-es, hát az ezek, tehát hát 19-es, tehát ez mindenkinek jó lesz. Aztán vannak olyan számok, ami az egyik félnek jó volt, és talán ezért van sokszor, hogy beköltözik az egyik fél a másik félhez, ahol a másik fél nagyon jól érezte magát, és az egyik fél, tehát aki beköltözik, az még nem érzi jól magát. Mert az nem harmonizál az a hely az ő számára, és ilyenkor jó egy közös sor. De lehet, hogy neki, nem tudom, meg kell nézni. De ha nem érzi jól magát, akkor lehet gyanakodni, hogy az a szám nekem nem jó. Vagy ott más rezgés, pont azt a rezgést, egy 5-ös rezgés, ami a változás, a mozgalmasság, az pont nem annyira jó egy családalapításhoz. Tudod, tehát, hogy mi a célunk ezzel az egésszel? Úgyhogy ezt lehet megnézni. És ha jól értem, akkor arra is irányba a kérdés, hogy akkor van sok szám, tehát nem csak egy, hanem egész sok, és akkor ezeknek hát, kell a többszöröse is, tehát a 9 számjegynek a többszörösé, tehát hogy ugye az egyes kijöhet az egyesből, de hogy a lakcím is egy szám, ugye az fontos, ja, igen. De egyébként a sok szám. A kapcsolatunkat mindig ez a 4 szám határozza meg, a név az akkor használt, abban a pillanatban. Tehát ha például egy szülő-gyerek kapcsolatot nézek, akkor mindig azt mondom, hogy küld el a szüleidnek a nevét, de azt a nevet küld el, amit akkor használ, amikor te megszülettél. Meg azt is lehet, amit most használ, az anyukám elvált férjhez másképp hívják, azt is meg lehet nézni, ez is változtat a kapcsolaton. Tehát a kapcsolatokat abban nem számít bele az, hogy hol lakunk, de az lehet, hogy az egyik félnek jó, a másiknak meg nem. Értem. Jó, köszönöm. Kérdés még? Olgi, 22. szülő.
Igazából egy egyszerű kérdés, szerintem mindenki valamikor így is jogok, és fordítva is működtethetjük ezt a dolgot. Én egy cél érdekében szeretnék. Mire gondolsz, hogy fordítva? Hogy igazából nekem van egy célom, és akkor erre kapok mondjuk lehetőségeket, hogy tegyem, majd hogy a rezgések vagy a numerológia befolyásolja, hogy én azt a célt keresem. Igen, hogy ezt én így irányíthatom mások. Persze. Erre hadd mondjak egy nagyon egyszerű példát. Volt egy nagyon nagy válság az életemben, általában egyszerre szokott jönni, hogy munkahelyi probléma, házassági probléma, tehát ez úgy csőstől. És akkor már én tanítottam numerológiát egy ideje, és mondom, teljesen őrült vagyok, hát most kellene használni azt, amit tanítok is, tehát akkor, és akkor kezdtem el használni a Dr. Kézdi Andrea nevet, mert az egy egyes. És akkor elköltöztettem az irodát egy 8-as szám alá, jogi iroda, tehát nyilván nagyon jó, a 8-as az a igazság lapja a tarokba, tehát az a jogi irodának nagyon megfelelő, és pénzt is lehet keresni. És elkezdtem, hogy ugye nagyon sok tárgyalásom volt, és akkor mondja a bíró, hogy most akkor ezen a napon tárgyal, én megnéztem, hogy az a nap nekem rossz, és akkor azt mondtam, hogy bocsánat, ütközik egy másik tárgyalással, és akkor áttettem máshol, és elkezdtem ez szerint a ritmus szerint élni. Nem akarom elmondani, hogy mennyire sikeres lettem, nem a nulláról, a mínuszból indultam, tehát adóssággal, aztán olyan 2 év múlva 30 alkalmazottan volt. Csak úgy elmondtam. Ügyvédirodánál 30 alkalmazott, azért alkalmazottról beszélünk, nem társakról. Tehát igen, hogyha elkezdem az életemet az szerint élni, és kitűzöm a célt, hogy mit akarok elérni, akkor lehet. Ma már sajnálom, hogy 10 éve ráment a sikerességre, ma már ezt másképp értékelem, de akkor bebizonyítottam, hogy fel lehet állni. Tehát igen, lehet tudatosan élni, és hogy meghajmozzon egy kérdés, és mindenkinek nagyon egyszerű választ vagyok. Nézd meg a születésnapodat, és a születésnapodat, ha egy-egyű számra, tehát 9-ig egyszerűsített, akkor tehát maga a születésnapja mindenkinek nagyon szám, és minden olyan szám, amit ha összeadsz, az a születésnapot számát adja ki. Ez a legegyszerűbb. Ennél persze több szerencsés szám van, és próbáld arra a napra tenni a találkozót, arra a napra időzíteni költözést, vagy egy vizsgát, vagy valamit, de az neked jó lesz. Az biztosan jó lesz. Az esküvőkről meg külön nem beszélünk, hogy nem mindegy, hogy milyen napon esküsznek, mert volt olyan, hogy úristen, ezek milyen is vannak, és tényleg nem tartott sokáig a dolog. Tehát érdemes erre odafigyelni, igen. Más napok is jók egyébként, de ezt már numerológus kell, hogy kiszámoljam, hogy beszámoljuk vissza. De ezt tudni, tehát a születésnapod száma és minden, ami, tehát ha 27-én születtél, akkor jó a 9-es, 18-as, 27-e, de tehát 3, 6, 9, tehát jó a 3-asnak, 6-asnak is lehetett beszámolni, sőt. Őt kell jönni. Ilyen egyszerű. Ilyen egyszerű, igen. És ilyenkor csak a napját? Tehát nem az évszámból? Nem, csak a születésnap. Csak a születésnap, a szerencsenap. Úgyhogy ez így nagyon egyszerű. Kérdések még? Akkor még én egyet hadd meg, ezt a mágia szót kiejtetted. Mit jelent, és mi is tudjuk csinálni? A mágia az szokatlan dolgok létrehozása szokatlan eszközökben. Tehát mi a szokatlan eszköz? Az, hogy ahogy te mondtad, teszünk vele energiát, például ez is mágia volt, amit az előbb a Zsuzsával csinálunk egy energiagömböt, belerakjuk, amit akarunk, és felküldjük oda, annak, és hova akarjuk, de nagyon sok példát tudnánk. És Zsuzsával pont tegnap beszéltünk a fehér és a fekete mágiásnak. Mi a különbség? Semmi. No. Szándék. Sikeresebb általában a fekete mágia. Nem a fehér.
Miért tanul meg egy papagáj csúnya szavakat előbb, és szép szavakat? Mutatjuk be, hogy az összes csúnya szavak az P, meg K, meg B, meg tehát ilyen zárt hangok, ilyen felpattanó zárt hangok rengeteg energiával. Ezt érzékeli a papagáj, ezért tanulja meg, az energiát érzékeli. Tehát, ha mi ugyanakkor a szeretet energiával tudnánk teremteni, mint amikor dühösek vagyunk, és ezért van a közös imának, vagy a közös meditációnak mindig óriási örömje. Mert akkor összeadódik az egész. És amire te egyedül nem lennél képes, azt egy csoportban esetleg meg tudod valósítani. Ártani, meg egyedül van. Aztán eléggé bűnös vagy. Szóval ezért nagyon vigyázni kell, hogy kivel mit gondolsz, vagy mit védesz felé. Igen, kezelni az indulatunkat. Azt kell húzni a körbecskéket, mint a macska tudjátok. Fújni lehet, de nem kell karmolni. Jó. Kérdések még? Akkor köszönjük szépen, hogy jöttetek. Akartok még folytatást hasonló témákban? Igen vagy nem? Nem hallgatok. Igen. Akarnak még. Mondjuk a tarlókártya titkai. Igen. Megbeszéljük. Köszönjük szépen. Nagyon jó.